itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban Fortnite-ozni fogunk. És itt van az egyik barátom. Zero Buildingba fogunk játszani. Zero Buildingba fogunk játszani. Imike, milyen cuccaid vannak? Hova menjünk? Kijelölöm, hogy hova megyünk majd. Ó, Godzilla! Legyőzzük Godzillát. Imi, megöljük Godzillát. Nincs bent. Mi? Nincs bent. Akkor még nem tudjuk megölni. Nem. De kár! Mi a laptopot? Fel kell majd raknom töltőre a laptopot. Amúgy ha kérdetek, mind játszok telefonon. Amúgy iratkozzatok fel minél többen. Verjétek ki az iratkozással a képjelzőt. Meg lájkoljátok, osszátok meg. Igen. Egyetetek. Megmutassam az arcom, srácok. Megmutassam, majd írjátok meg kommentbe. Írjátok meg kommentben. Miért a kezdőszkinem van? Na mindegy. Köszönöm. Ja nem, most már nem a kezdő van. Imi, gyere ide. Hova ugorjunk? Várjál, hogy csesztek. Támadjuk meg megint. Nem. Támadj ide! Amit én kijelöltem, támadjuk meg megint a vonatot. Várjál, most van egy csintet, de ment. Ugor! Amúgy srácok! Ti szeretetek a Fortnite-ot? Én csak kérdeztem. Vannak itt, nem is egyen. Nekem még pont fegyverem, de... De és itt van egy. Hol vagy? Ketten is itt van. Itt van. Itt van. Hallod, mi? Most töltem meg egyet. Én most töltem meg egyet. Csak kéne élet. Kéne élet. Te lövöldözöl ennyire? Van itt valahol egy láda. Nekem kéne majd élet. Hol vagy? Itt vannak ládák. Itt a vonat!
Gyere a vonathoz. Itt a... Ott vagy a vonatnál. Remélhetőleg leszállunk a vonatra. De maradj rajta. Kelitóka. Keresnek itt az élet. A vonatról leszálltál. Aha, Kilút... az élet. Kilútoltad? Nem, Itt van itóka. tóka. Tessék. Amúgy srácok, ezekkel a hangokkal ne foglalkozzatok, amik a háttérben vannak. Zajok. Igen. Mit csináltam? Előttem magam. Ellökted magam. Amúgy jó. Itt maradhatunk a körben. Ouch. A bocsánat, megpróbáljuk. Amúgy Kell nekem. shotgun, nem. Sniper! Ja. Nem nagyon. 3-szor van ugyanez a fegyver nálam. Én nem tudom. Ez mire jó? Mi? Micsoda? Amit ide fentre leraktam. Ugye az ilyen shield, de be tudod tenni. Jó, de akkor ide nem tudnak lőni. Vagy ha ide... Tudnak, csak ha belemennek, akkor ugyanúgy tudnak rálőni. És ebből te nem tudsz kilőni. Nem tudok ebből kilőni. Ja, ebből nem is tudnak belelőni. Te shotgunozol. Ha én... Hol van? sebződtem. Én is itt keresem a ládát, hogyha... Az élethez kell. Milyen pedig? Aztán. Okosan. Na, próbáld ki. Nekem ez kell. Nekem jó, mert... kell élet. Nem. Amúgy nincsen sok, csak 75. Tényleg ez is... Amúgy ez itt tölti az életed itt bent? Nem. Gyere. Igen. A vonatot kilútoltad teljesen. Nem. Itt van láda. Amúgy, srácok, nagyon fontos kérdést teszek most nektek. Van egy fot. Mi? Megütöttek egy kérdést. Gyere ide. Nem, Fortnite-otok. Itt vagyok. Gyere ide. Kell ilyen, mert nekem 100%-om van. Akkor várják, kidobom. Igen, mit kell. Várják, kidobom. Mert nekem 100%-om van. Tel vagyok kék fegyverre. Be kéne menni, mert körön kívül vagyunk ma. Gyere le, itt van egy kocsi. Gyere, itt lent van egy kocsi. Már lejöttem. A vonat már megint itt van lassan. Hiszem, igen. Gyere fel a vonatra. Aha, itt van. Itt van. Gyere fel. Megáll. Gyere fel rá. Nem lehet kilútolva.
Jöde. Menjünk nyugodtan. Ez van, ott jól meg lett csinálva. Itt egy ember. Hol? Itt van egy. Most lövöm szét a picsáját. Most töltöm meg még egyet. Kinél volt egy. Meghaltál. Nem. Most lőttem meg még egyet. Jó. Te még mindig lövöldözöl. Itt a kör. Gyere! Honnan van olyan cuccod? Ma megint menni kéne. Csak valahol van egy fegyver. Gyere, menjünk. Kitty bejövő. Kittyt majd jó felé megyek? Kiszálltál. Nem. Vannak. Ember. Azok be fognak jönni majd. Jó, egyik meghalt. Oda fog merülni a laptopom. Várjál, beülök a kocsiba, még felrakom a laptopot töltőre. Mindjárt jövök, srácok. Oh my god! Milyen fegyverünk van? Mondj meghalni. Jó fegyverek? Halleluja! Jelka! Aha. Hol azok jók? Vannak itt. Nincs nagyon természetes. Van itt okán. Kicsit van. Egy legendás fegyver. Jó, belőlünk körül. Kocsi jön. Hallom, hogy Ott megy. hol. Ott lila. Vagyok. Ja, látom. Egyet. A 23 az jó, a 50 100 közül. Vagy nem tudom mennyien játszanak. Jó. Jó.
Mindjárt jövök. Addig lépj ki. Amúgy srácok, írjátok meg kommentbe, hogy hogy játszok. Ez az egy kicsivel nagyobb. Az nagyobb. Csak valószínűleg könyv, hogy ez nem nagyobb, hál' Isten. Ja, ugye, ja. Alumíniumot kivenni. Jött be ilyen muzsic Pest. Dorcsi, melyik? A részén? Ez a három közül. Ez a három közül. Virágos. A virágos. Timi, menjünk ebbe a metrósba. Oké. Vagy menjünk még. Menjünk ez. Ready. Mindjárt jövök, srácok. Jó belejöttél a kamerába. Émike, redisztől. Aha. Nekem egy konzolját ír ki a pipa helyett hozzád. Mikor indul? Nem tudom. És srácok, írjatok le, ti nektek melyik a kedvenc pályátok? És mi a kedvenc játékotok? Igen. Valami errort írt ki. Nem tudom mi. Mit csinálsz? Én semmit.